Én a koncert szervezésből érkeztem ebbe a kiadósdiba. Még a Megboldogult Sirályban kezdtem el a koncertszervezést, és a kezdetektől elkezdtem dokumentálni az általam szervezett koncerteket. Kezdetben nyilván a legegyszerűbb, olcsón beszerezhető diktafonnal, aztán szépen lassan elkezdtem ezt fejleszteni, a technikámat, meg tanulni is ezt a szakmát, és olyan mennyiségű archív anyag gyűlt össze, hogy azt gondoltam, hogy ez azért ez erős luxus, hogy én ülök egy ilyen anyagon, és muszáj valamilyen módon ezt közkincsé tenni, és akkor elkezdtem azon gondolkozni, hogy ez hogyan lehetne, és egyértelműnek tűnt a lehetőség, hogy akkor csináljak egy kiadót, ahol valamilyen módon publikálom ezeket a felvételeket. A kiadványaimnak egy jelentős része az koncertfelvétel, jelentős része egyébként teljesen improvizatív koncertek felvételei. Aztán persze ez most már tovább fejlődött, és mivel elkezdtem tényleg fejleszteni, meg tanulni a hangmérnöki szakmát, meg a technikámat, most már készítek stúdiófelvételeket is. Azt láttam, hogy olyan zenei minőségű dolgok születnek ezeken a kis helyeken, ahol dolgozom, amit ráadásul annyira kevesen látnak, hogy ez teljesen méltatlan ahhoz a művészi minőséghez, ami ott létrejön. Tehát, hogy mindenképpen ezt egy ilyen missziónak is érzem, hogy egyszerűen több emberrel megismertetni ezeket a zenéket, amiket élőben mondjuk megnéznek, tudom én, 27-en. A stúdiófelvételeknél meg az van, hogy nagyon sok zenekart látok magam körül, akik nagyon tehetségesek, igazándiból nem igazán van pénzük stúdióba vonulni. Kiadóként igazándiból ez is, amit tudok nyújtani, hogy például stúdió lehetőséget tudok biztosítani azoknak a zenekaroknak, akiket szeretnék kiadni, vagy akikkel szeretnék dolgozni. Úgy gondolom, hogy sikerült most valamilyen módon segítenem ezt a szénát azzal, hogy tudok koncerteket szervezni, és egy virágzó széna van azért szerintem most jelenleg Budapesten, ebben a improvizatív, szabadzenei, jazz, underground téren, amiben úgy érzem, hogy azért van erősen munkám, tehát nekem ez nagyon jó érzés, hogy azt látom, hogy vannak koncertek, jönnek a koncertjeinkre a Lumenben, most az a fő helyszín. Személy szerint a kiadónak nagyon nagy eredménye volt idén az, hogy meg tudtam jelentetni a legelső vinilkiadványomat. Vörös Krisztián, piros festőbarátom készítette ezt a grafikát piros arannyal, a rossz emlékű ételízesítő, képzőművészeti hozadéka, ez a borító. Egyszerűen több emberhez eljutni, tehát hogy tényleg virágzó szerintem a mostani budapesti széna, és méltatlanul kicsi a közönsége, de ami nekem missionom, az például az, hogy valamilyen szinten a nemzetközi vérkeringésbe még jobban becsatornázni ezt az egész szénát. Azon túl, hogy gyakorlatilag teljesen lehalt a széna, és konkrétan megszűnt a munkahelyem, úgy, ahogy van, mindenestül. Igazándiból én viszonylag jól éreztem magam, nagyon bejött ez a slow life dolog. Kicsit jól esett, hogy nem kell minden nap koncerteken lennem, de ugyanakkor ez nagyon hiányzik is. Viszont ez lehetőség volt arra, hogy kicsit föl tudjam dolgozni, vagy neki tudjak állni jobban az eddig felgyülemlett anyagok feldolgozásának. Tehát amikor csúcsidőszak van, akkor az azt jelenti, hogy mondjuk heti 4-5 koncertet szervezek, és bonyolítok le, de minimum 3-at, van, hogy 6-ot, szóval így ez a mennyiség, és ugye mivel gyakorlatilag majdnem mindent dokumentálok is, ezért gyakorlatilag esélyem nincsen utolérni magamat, hogy ezeket föl is tudjam dolgozni. És most
kicsit alaposabban tudok ezekkel foglalkozni, és nem annyira felületesen, és egyáltalán neki tudok ülni. Szeretném folytatni a kiadói tevékenységet, tehát nagyon szeretnék még több fizikai kiadványt elsősorban vinil formátumba létrehozni. Nagyon szeretném fejleszteni a honlapomat, illetve az internetes felületeimet. Most indul el a Bandcampem is végre. Szeretném a videó dokumentációt is még jobban fölfuttatni. Igazából folytatni szeretném a munkát, csak nagyon-nagyon sok erőt ad az, hogyha kapok visszajelzéseket, illetve hogyha létrejön egy ilyen, mint például egy vinil kiadvány, és ezt szeretném erősíteni igazándiból. Megváltozott most azért a zenefogyasztás is, és könnyűnek tűnik elérni a közönséghez, olyan módon, hogy ugye demokratizálódott az internet kapcsán az elérés lehetősége, de itt viszont meg a másik véglet van már, hogy olyan elképesztő mennyiségben jön az új információ, meg az új zene, hogy egyszerűen lehetetlenség eligazodni benne, és itt nagyon fontos szerepe van szerintem az indie kiadóknak, akik valamilyen módon csatornázzák ezeket a zenéket. Tehát én nagyon hiszek ebben, hogy nagyon érdemes egyszerűen úgymond akkolba terelni akár teljesen különböző zenekarokat, meg zenéket, mert teljesen mindegy, hogy kinek mi az ízlése, meg milyen zenét hoz létre, hogyha a szándék ugyanaz, meg a közeg bizonyos értelemben ugyanaz, akkor egybe tartoznak, és egy kiadónak igazándiból szerintem ez a szerepe, ez a csapatépítés és becsatornázás.